Cicákat a romokkal nagyon szeretem. Szinten boltok vannak, és hátrafele vannak a lakások. Központi hűtés, fűtés, minden egyszerre. Nagy luxus élet, saját fürdő, minden. Na, ez a zárt terület, balrafele van. Gazdag elit lakások, akik bent laktak városban. A többiek persze, hogy kint voltak, de vezető emberek, gazdag emberek, kuretlen emberek, neked saját hogy most védett terület, fedett terület, hogy napsütés ne zavarjon a lakások. Amúgy gazdag élet mindig gazdag. Igen. Ez volt az ókori rózsálom. Ez, amit írtak, hogy így egymásra épülve a lakások. Biztos ezek a patricius házak. De már megint nem is több pár. Ezzel a halat. Ez a oldalon, ázsiai oldalon, egy erdőben készültek a halak. Ebből kiégett egy erdőnek a területe, egy vaddisznó felébredt és húz. Andraklosz és katonák utána tudják, és megöltek el kiló hadidő. Városnak legendája. Jobb oldalon kapunál jobb található Pitulok, ez a legendából származik, ez a Pitulok, ez a város legenda, Hadrianus kapunál található Hadrianus. Tihe, kicsoda Tihe? Fortuna, római birodalom. Mennek horgázni, többiek, barátok úgy szokta mondani, Agáta Tihe! Jelentése, hogy menni Tihével, Tihe veled legyen, szerencse legyen, jó szerencse legyen, és amúgy ezt a kapunál lehet látni központban, Fortuna, istennő, szerencse istennő is. A Hadrianus járt itt. Persze. Mikor? Persze, Hadrianus a második században nem csak itt, egész Anatóliában sokat járt, és majdnem minden városban van egy templom, kapu, nymphenium, egy emlék Hadrianus nevében. Mint ott Angliában is van ilyen városfal. Mint? És ott belép a külső a Fortuna. Jövök.